szerintem máskor is látszott már rajtunk, hogy dolgoztunk, de ennyire még soha. Igen. Meg azt hiszem, hogy egy kicsit jobban is érzem, hogy dolgoztam, mint korábban. Valószínűleg az, hogy a legvégére hagytuk a T-72-es vezetését, mint az abszolút csúcsélményét a napnak. És hát ugye az embernek kilóg a feje a tank karosszériájából, veri oda rettenetesen a páncélzat fölé a homokot a lánctap, ami hát ellep. És mutassunk egy kis T-72-es hidraulikaolajat. És nagyon várjuk, melyik mosóporgyártó akarja szponzorálni a jövőben a Total Car haditechnikai tesztjeit. Mielőtt még elhamarkodottan eldönti valamelyik mosóporgyártó, szagunk is van. Már rendes komoly dolog, hogy áll mellettünk a T-72-es, és így is finoman remeg a föld. Az kézzel, és nyújtod előre a lábadat, és úgy csúszol lefele, mind a kettőt. Mind a kettőt be, és csúszol lefele. Úgy, oké. Kézbe vesz. Gáz. Jobb oldalt gáz, középen. Ez itt akkor a fék. Fék, így van. És bal oldalt főtengely kapcsoló. Igen. És középen, hogyha itt fölnyúlsz a páncélon, ott található egy kar, amit ha elfordítasz, és úgy megy be, az a kézifék. Itt van egy kar. Ez az? Ez az, ezt úgy tudod oldani, igen, hogyha elfordítod, de hát ez most éppen... Majd meg elfordítod, és akkor most innen nem bírom, és akkor kiúrik, kicsit benyomod a fékpedált még jobban. Igen? Lépjél rá? Be van fékezve, de most ne, mert akkor lehet, hogy legurul. És úgy lehet oldani, hogy benyomod, és akkor elfordítod, és akkor kiakad, és akkor szépen bemegy. Úgy lesz oldva a kézifék, de most egyelőre még nem, majd úgyis indítjuk. Jó, igen. Jó, aztán, amit még tudni kell. Váltókar. Igen. Ugye éppen semleges helyzetben, vagyis üres fokozatban. A ZH ugye az oroszul a zahód. Hátra menet. És akkor előre 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, 5-ös, 6-os, 7-es. Tehát egy ilyen kis szekvenciális váltó. Kis szekvenciális váltó, így van. Igen. Amit tudni kell róla, fölfelé bármelyik sebességfokozatba be lehet kapcsolni. Igen. Visszafelé viszont csak egy sebességfokozatonként, tehát visszafelé csak egyet enged mindig kapcsolni. A két botkormány tulajdonképpen nem csinál mást, hogyha behúzod, akkor tulajdonképpen azon az oldalon az oldalsó nyomatékváltó egy sebességfokozatot visszavált. Ezt kezdjük előről, hogy mit csinál az oldalsó botkormány? Az oldalsó nyomatékváltó egy sebességfokozatot visszavált. Igen. Tehát az lassabban megy az így oldal. Van, így jön létre a különböző sebesség a két láncon, és ezért fog fordulni. Műszerek. Hát a olajhőmérséklet, vízhőmérséklet, fordulatszám. Itt található meg az összes műszer, amit figyelni kell. Rettentően kapaszkodj bele! Jó! Úgy kell rugózni, mint hogyha lovon ülnél. Úgy kell rugózni, mint hogyha lovon ülnél. Mint ha lovon ülnék. Bence már megint jó helyre. Viharként tombol már a messzi távol. Elgyújt a régi tűz, s a szívem lángol. Jézus ereje! Eszembe jutnak mind a megtisztultál. Egy ablak és a megint szobák. És bár most ő nem látszik, hiszen bent ül, oda bent elő, de most kiváló kollégám, Bazsó Gábor alias Mino Karotta vezeti a T-72-est. Viharként tombol már a messzi távol. Elgyújt
Hány pont? Valami még folytogat. Kicsit olyan Austin Powers-es. Nem baj. Hadd lógja. Ó, köszönöm. És megmutatom, mire vagyok a legbüszkébb. Szóval én arra vagyok a legbüszkébb, hogy ez itt, amit itt látunk, ezek ugye akác gallyacskák, melyek becsípődtek ide. Na most én ugye itt álltam, tudva lévőleg, tehát tudhatjuk, hogy hol volt az akácfa. Ugye ebben a magasságban és e fölött tornyozódott a lombozat. Itt az imént mennyivel? És gyorsan mentünk ezen a szakaszon? 40-50-nel biztos. Itt mentünk gyorsan most ezen a részen? 50-nel, 50-55-tel, 60-nal durván. Na itt mentünk 50-55-tel, Illetve 60-nal relatív tulajdonképpen az akácfa jött 50-55-60-nal. szembe, de érzése egyébként abszolút meg volt a 120. És amikor láttam, hogy mi történik, akkor elkezdtem rutinos hivatagi róka módjára összegörnyedni, de nem volt hova. Mert sajnos ugye itt ennek az odúnak a kiképzése az nem erre van. És eddig sikerült így. És így csak egészen kevés akáclevél került a fogaim közé, azt is gyorsan kiköptem. De jó volt, friss. Kár, hogy nem virágzik már, mert akkor ugye milyen ízletes.